Újfent üdvözlök mindenkit, én Góbi vagyok, és ez a Quake 1 sorozatomnak a második része lesz. Hívjuk is be az előző mentést. Ja, mondjuk nem ez az. Ja, de igen, ez az. Tehát itt fejeztük be. Bocsánat, egy pillanat, csak lehalkítom a... Oké, jó. Na, tehát itt fejeztük be. Az első epizód az kész is van, ide már nem lehet bemenni. Elvették az összes fegyverünket, mert ilyenkor, egyelő esélyekkel indulunk az összes epizódnál, és ugye ígértem egy olyat az első rész végén, hogy megmutatom, hogy lehet egy titkos epizódra eljutni. Tehát ugye négy epizódot látunk itt, 1, 2, 3, 4, de hogyha ide megyünk, és rálövünk erre, ha minden igaz. Na most egy pillanatra elbizonytalanodtam. Itt kell valahogy úgy leérkezni, hogy... Na, most nem jött össze. Próbáljuk meg még egyszer. Nem akarom húzni vele az időt, őszintén szólva, de... Még egy lehetőséget adok neki. Tehát itt a szélén kell... Aha! Jaj! Ó, na még egyszer. Utoljára. Tehát itt lényegében teljesen a szélén kéne leérkeznünk. Aha! Tehát ha ide sikerül felugranunk, és elmegyünk erre. Aha, és belelövünk ebbe, akkor eljutunk a Nightmare fokozatra. Ja, igen, és rosszul mondtam, tehát ez nem egy új epizód, hanem hogyha itt most bemegyek, nem megyek be, akkor visszakerülünk az elejére, és onnantól kezdve az összes epizód ilyen lehetőleg nehezebb fokozat lesz. Tehát az a durva ebben, hogy őszinte leszek, a hard az nekem már túl nehéz. Tehát a normál az egy ilyen tisztességes kihívás, az easy az túl könnyű, egyértelmű. Na és akkor most menjünk vissza ide, és folytassuk a második epizóddal. Egyébként imádom itt a pályáknak a kinézetét, tehát valahogy annyira el lett találva, így összeáll az egész egy kerek egészé. Jó, talán most nem fogok annyit beszélni, mint eddig, tényleg csak ha van valami mondani való. Legalább a játékmenet is izgalmasabb lesz, hogyha arra figyelek. Hát itt az elején egy kis bemelegítés, egyszerű ellenfelek, kutya, sima. És ugye még nem is nagyon van fegyverünk. Szóval rögtön itt így néznek ki a kulcsok ezen az epizódon. Igen, itt emlékeztem, hogy van valami, de hogy jutunk oda föl? Azt már nem tudom. Jó, hát én most ezzel nem húznám az időt. Menjünk tovább. Nézzünk be ide. És találtunk egy titkos helyet. Egyébként érdemes örökké megnézni ezeket a titkos járatokat, vizeket, vizes helyeket. Aha, így jutunk le ide. Ugyanis tényleg több fegyvert, több töltényt, extra dolgokat kaphatunk, ha titkos helyeket felfedezünk, akkor vissza ide. Na, ezt nem értem, mert aha, ez mindig is ilyen problémás volt, hogy hogyan lehet oda följutni. A vízből kiugrani. Néha működik, néha nem. Tehát amikor először próbálja az ember, azt hiszi, hogy nem lehet felugrani a vízből olyan nagyobb platformokra, de lehet, csak elég kitartónak kell lenni. Na most, hogy betárasztunk, és még egy titkos helyet felfedeztünk. Nem tudom, lehet, hogy csak én emlékszek ennyire ezekre a helyekre, de annyira adják magukat. De mondom, biztos csak jó a memóriám.
még nézzünk körül. Jaj, ezt nem szeretem. Most direkt nem lövök rá arra a dobozra, mert az fölrobban. És együtt mi is fölrobbantunk volna. Ezt úgy kellett volna, hogy mielőtt... Na mondjuk, akkor záródik le, amikor bemegyek. Hát ez ilyen, bevállalod vagy nem, attól függ, hogy mennyi életerőnk van. Hogy így fölrobbantod. Hát mondjuk ezt nem is kell mondani, de itt a lopakodásnak túl sok értelme nincs. Tehát ez egy annyira ilyen adrenalintól fűtött játék. Hát kicsit így az Unreal Tournamenthez hasonlít egyébként, ami nem sokkal később jelent meg, mint a Quake. És az a vicc, hogy szerintem egyébként technológiailag jobb is volt, átmenetileg. Meg hát maga a játék is egyébként, tehát ez is nagyon élvezetes volt. És ugye ott is hálózatos játék alap. Majd lehet, hogy azt is bemutatom. Jó, első pálya megvan. Tartjuk ezt a pár perces tempót, igazából, hogyha gyorsan végig akarja vinni az ember, akkor nem szabad leragadni. Na, mondjuk ez is ritka manapság, hogy ilyen hamar végig lehet vinni játékokat, de ez tényleg amiatt van, mert gyorsan megy a szereplő, és ilyen pörgős, tehát... Ez tetszik, hogy így átugrik. Azon a hídon. Jaj! Hogy ez a démon átugrott a hídon. És már nem is emlékszek, hogy ez így aktiválódott magától, látszik. Na most... fegyvert nem kapunk olyan gyorsan. Ja, igen, itt tudtam, hogy valami lesz az. Vagy valamit kinyit, vagy... Na most ide lehet őket csalni egyébként. Csak... Igen, egy kicsit ilyen trükkös. Tehát valahogy úgy, pont úgy kell állni, hogy minket még ne találjon el. De ezt csinálhattam volna velük. Jaj, ezt köszönöm, nem? Kell a kulcs. Menjünk erre először. Amire még nem láttunk példát, de az, hogy ha felbosszantják egymást a szörnyek, akkor egymást is támadják. Most itt trükközgetnék, hogy hova esik a rakéta, tehát elcsalnám őket egy helyre, akkor megtámadnák véletlenül egymást, és tök mindegy, hogy véletlen volt vagy sem. Utána így felbőszítik egymást, és... Jaj! Na, hát igen, ezt még azt mondom, az előzőbe mondtam, hogy ilyen néha előfordul. Hogy így kifagyunk a töltényből, és... Legalább az életerő már oké. Na most végülis ide is csalhatjuk, ez egy trükk. De én azért még körülnéznék, hát hagytam hátra valamit, mondjuk ez jól jönne, ez is nagyon jól jönne. És... Itt nem hagytam semmit. Na hát itt most valami stratégiailag egy olyan helyre kéne üldözni, ami...
nekünk ideális. Ja, itt nem tud átjönni ezen a... Aha, ez jó. Tehát ezt direkt lelimitálták, hogy... És van egy érzésem, hogy ide el se tud... Aha, megint kifogytam. Nagyszerű. Viszont akkor egy kicsit visszavonulunk. És lemegyünk ide, mert nem tudunk más csinálni, tehát muszáj töltényt szereznünk. Fölmegy az a platform. Aha, quad damage. Ez jó. Akkor viszont most kinyírjuk. Ha nem halok bele a dologba. Oké. Okay. Ez jó, még le is löktek minket. Na, amis viszont quad damage-ünk van, úgyhogy ezt használjuk ki. Hát itt már nem nagyon fogom tudni. Oké, visszajöttünk ide. Na, akkor... Jöjjünk ide ki. Kis páncél az nem árt. Titkos hely. És akkor menjünk vissza. Ugyanis... És be tudunk ide jönni. Ezt jókor adták ezt a rakétát. Jaj, basszus! Elfelejtettem, hogy ez... Nagyon egyszerű. Ja, vissza is megy, jó, oké. De sikerült megijesztenie, ezt jól kitalálták. Ajjajjaj. Na itt már a vége felé vagyunk. Most nem kéne elrontanom. És itt nem vagyok benne biztos, hogy... Oké. Elért odáig a rakétám. Hát most itt le tudnánk ugrani, de most ettől eltekintek. Ennyi volt a pálya. Ja, ott még lett volna egy titkos hely. Jó, hát ez is megint egész jó. Következő. Hol is van ez a titkos hely? Ah. Menjünk csak le. Érdemes a hangokra odafigyelni. Amikor így kinyílik egy ajtó vagy egy titkos hely, akkor annak tipikusan van egy ilyen nyekergő ajtó hangja. Most túl sokat nem segített. Tele vagyunk. Gyerekek, vége a bulinak.
közelebbről. Közelebbről kezeljük a problémát. És mindig él. Ez egy szívós ellenfél. Erre emlékszem. Na itt kinyitottuk azt az ajtót. De még csak... Majd csak később fogunk tudni oda eljutni. Most itt ez egy jó kis pálya, itt sokféle hely van. Jaj, na ezt viszont gyűlölöm. Nekem kis alattomosak. Ezek a nyilak is segítenek, hogy merre kell menni. Veszünk egy lélegzetvételi időt. Jó, és följutottunk ide. Most nem tudom, hogy vissza akarunk-e menni, de... Ja, hogy ez ide vitt, jó. Hát akkor menjünk tovább, én alondó vagyok. Először itt nézzünk körbe. Kulcs nincs meg. Kis rakéta. És akkor most már látjuk, hogy hol van az ajtó, de először el kell látogatnunk erre. Na most kinyíltak ezek a hidak. Tehát hol nem voltunk, itt nem voltunk. Jaj, megint egy ilyen kis Prince of Persia-szerű kedvesség. Ja. Igen, tudtam, hogy itt van valami. És itt próbáltam őket belekergetni, de annyira blokkolták egymást. Mindegy, volt elég életerőm, úgy gondoltam, hogy... Talán még bele is férhet. Jó. És akkor... Merre volt a... Nem, erre volt. Merre volt az ajtó? Arról jöttünk. Nem, ez itt az eleje. De, igen, szóval azért néha kicsit el tudok tévedni, mert most abban nem vagyunk biztos, hogy ez nyílt ki, és erre kell lenni mindenféleképp. Nem. Ilyenkor jönne jól egy térkép, mint a Doom-ban. Erre csak a raké... Ja! Igen.
Na, ott a másik oldalt meg ott lőjük az ellenfelet, de még nem vett észre. Úgyhogy akkor ezt hagyom, hogy ez így végig menjen. De itt is látszik, mennyire szívósak. Na jó, ez túl sok időt vesz igénybe. Ez mekkora szemétség, ide rakják ezt. Jó, hát igen, hát tudtam, hogy előbb-utóbb ez elő fog fordulni. De most akkor céltudatos leszek, és csak azokra a helyekre megyek, ahova igazából menni kell. Lassan ott vagyunk, ahol elrontottam. Na és most nem kéne megint elrontani. Hát basszus. És az a baj, hogyha belelő a vízbe, akkor kész, vége, ennyi volt a történet. Végem van, mint a botnak. Rakéta nincs. Mondjuk nem tudom, hogy őt valahogy ki lehet-e hagyni. Hát most ő elment minket üldözni, én szépen kikerülöm. Az a baj, itt nagyon vészesen lefogy a töltényünk. Thank you.
Na ne, hát ez vicc. Ez vicc, ez vicc. Ez vicc, azt nem fogjuk megölni. Jó, hát legalább szépítettem. Következő pálya. Nem maradt sok minden. Azt nem is tudtam, hogy így is tud lőni, ez mondjuk elég. Kagyesz. Igen, egyébként talán most jutottunk el oda azokhoz a pályákhoz, ahol néha hatásosabb, ha az ember kihagy bizonyos helyeket stratégiailag. Úgy értem, hogy így végigfut, és utána a rakétával például hát nem fellövi magát, felrobbantja magát, de ja, valami ilyesmi. Úgyhogy szerintem megint ezt fogjuk kipróbálni, csak kicsit jobban. Mondjuk az a baj, hogyha túl sokat hagyok hátra, az viszont gáz. Úgyhogy szerintem itt már érdemes lenne egy kicsit ritkítani őket. Jaj! És az a baj, hogy nem akartam még felvenni, csak felvettem és így túl közel voltam, amikor meglőttem. Egyébként lehet, hogy mégiscsak a ritkítás egyelőre hatásosabb lenne. És most nem kéne elrontani. Thank you.
Hoppá, őt nem is vettem észre. Jó, hát szerintem még egyszer megpróbálom, aztán hogyha nem megy, akkor talán ennyi volt mára. De van egy érzésem, hogy talán még ezt a pályát meg lehet csinálni. Most megpróbálok egy kicsit óvatosan rakétázni, mert végül is ez egy jobb fegyver. Ezek hova tűntünk? Úgykor itt voltak. Ja, ezeket gyaktam le onnan lentről. Ja, igen. Na hát igen, szóval itt
ez most bizonyította, amit volt egy ilyen megérzésem, hogy a stratégiám nem volt jó. Tehát itt ki kell őket először aprítani. Már rögtön az elején. Ez mi a szar? Ja! Azt a franc. Egye meg. Jó, hát itt egyébként, ha véletlenül beleesik valaki a vízbe, akkor még lehet folytatni. Például, mint így. Legalább adnak egy kvadot. Jaj, ne, komolyan mondom. Ajjajjaj, most megint elkövettem azt a hibát, hogy túlságosan előre mentem. Ajjaj. Jó. Jaj, ezt elfelejtettem. Jó, oké. Most hogy jutok oda vissza? Ez egy nagyon jó kérdés. Ja, lehet, hogy itt kettő jár körbe. Nézzük csak meg. De valahogy vissza kell keverednünk. Erre voltunk? Igen. Na most nem kéne elrontani. Jaj, ne, hát komolyan mondom, oké, már olyan béna vagyok. Ezt ki akartam várni. Egyébként ott van egy ilyen titkos hely, amit elfelejtettem megnyomni.
Hát ez szép volt is Sotival a vége. Volt egy ilyen érzésem, hogy szokás szerint itt még muszáj berakni egy ellenfelet. Csak azért, mert 46 az életerőm, hát ha meghalok. Hát ez lehet, hogy nem fog menni. Jó, hát ez most nem is ment. Viszont ez már itt a vége volt, úgyhogy legközelebb még megpróbálom egyszer majd ezt a pályát. Szerintem akkor már lesz annyi gyakorlatom benne, hogy simán eljutunk idáig, úgyhogy én Gobi voltam, ez itt a Quake 1-es sorozatomnak a második része, találkozunk legközelebb. Viszlát!